Sziasztok, én Vargant vagyok, és ebben a videómban Don't Starve-val fogok játszani. Ez egy ilyen túlélő játék, nevében is benne van az a lényege, hogy ne éhez. Itt lehet kiválasztani, már elkezdtem egy játékot, de most újat fogok kezdeni. Vannak a karakterek, ki lehet választani. Nem nagy a választék, de azért van. Akkor ki lehet választani, mik legyenek a világba, és ahol fogunk játszani. Ezeket én sokra fogom állítani, mert hogy könnyebb a játék, nem kell keresgélni ezeket is. Még akkor lapozni is kell, ezek mindegy, nem mér, ez még hosszú nappalra fogom állítani, mert éjszaka sötétségben valami szörnyek megtámadnak, azt kinyírnak, és akkor el lehet bukni a játékot. Meg ezt is sokra. És én most ennyit állítok, ennyi elég is, és akkor indítsuk is el. Így generálja le a Minecraft, csak másabb a grafikája meg a kinézete. És akkor így kell gyűjtögetni, már játszottam ezzel a játékkal. Füvet kell szedni, meg bogyókat, ezeket meg lehet enni, igazából csak a bogyót lehet megenni. Ezt az ágakat én nem rákcsálnám el. Nagyon ropogna a fogam alatt. Kövekből, ja, itt van a oldalta. Ezeket lehet ilyen craftoló menü, vagy nem is tudom minek mondjam. Ezeket lehet craftolni, fejszét, csákányt, ásót, kalapácsot, ez gerebje vagy mi, meg razor az borotvát. Lehet a világításhoz éjszakára lehet csinálni fákját, ilyen camping tüzet, meg ilyen nagyobb kőből készített tűzrakóhelyet. Akkor a túléléshez lehet csinálni csapdákat az állatoknak, meg igazából más nem, állatoknak a megfogására alkalmas szerkezeteket. Akkor a Science-be lehet építeni olyan ilyen gépezeteket, amikkel több dolgot is lehet készíteni. Például ezzel a Science Machine-nal is lehet, csak ezek kellenek hozzá, itt írja, mik kellenek hozzá. Meg itt van még a harchoz is, gondolom, tudjátok, fegyvereket, meg ruházatot lehet craftolni, meg majd lehet másokat is, csak azt ezt meg kell építeni. És akkor így néz ki a játék, lehet közelíteni, távolítani, a VASD-vel lehet irányítani, vasdal, és a nyilakkal lehet forgatni így a kamerát, meg közelíteni, távolítani, meg a görgővel is lehet, én igazából az egérre szoktam irányítani, mert úgy egyszerűbb. Ezeket a méheket majd később megtámadom, meg lehet őket ölni. És akkor lehet értük kapni mézet, vagy nem is tudom már mit. Azt tudom, hogy a méhkaptárja mézet lehet kapni. Ezt el is viszem. Nem tudom, hogy mi ez. Sose tudtam, hogy mire való. Mindig elvittem, de jól nézett ki. Na, ez viszont jó. Ez egy ilyen olyan, mint a Minecraftban a láda. Csak ez jön utánam. Nem kell sehova lerakni, ez folyamatosan jönni fog utánam, bele lehet pakolni. És akkor, hogyha nincs bele pakolva, akkor is jön. Ha egyszer meglátott, akkor jön. Kéne keresni ilyen hullát, mert hogyha ilyen csontvázat, annak a hullának a csontváza, mert annak szokott el ilyen szétszórva lenni ilyen tárgyai. Na, itt van például egy ilyen disznóház, vagy mi. Ez a disznók építették, vagy egy disznó, és ő lakik benne, itt is van. Amúgy nem bánt, csak hogyha én is megtámadom, fél tőlem, csak csoportban megtámadnak. Nincsen semmi felszerelésem még, csak pár darab
kaja meg bot. Kéne csinálni egy. Itt van még egy. És oda megyek hozzá és el fog futni. Egy ilyen kő kéne nekem. Ebből lehet készíteni csákányt. Először a fejszöv van berakva, de a csákányt ezt érdemesebb megcsinálni először, mert azzal szét lehet ütni ezeket a köveket, és abból lehet kapni követ. Ebből lehet csinálni fejszét. Később meg van adva, hogy hogy meddig kell túlélni, és hogy meddig kell túlélni egy játékot, mert itt írja, hogy hányadik napnál tartunk, itt vannak hogy mennyire éhezik a csávó, meg a egyedül léte, ez a pszichológiai szintje, vagy nem is tudom mi. Az utolsó meg gondolom mindenki tudja, az életereje. Majd ezt is egyszer megölöm. Csak még nincs rá alkalmas felszerelésem, ide be kéne menni. Ajaj. De biztos, hogy be fogok menni. Na, ebben mi van? Ezeket el is fogom rakni. Ilyet még nem láttam. Ez már nem a beta verziója Don't Starve-nak, hanem az egész. Annyira nem érkezem, Tomi. Hát itt valami, nem is tudom mi zajlott. Na mindegy, innen kimegyek. Nem akarok itt meghalni. Keresni kéne követ a földön, de nincs. Sehol, lehet, hogy ezt kevésre nem állítottam sokra. Na látjátok, ilyen hullákat kell keresni. És akkor ebből lehet kapni cuccokat, felszereléseket, meg ilyeneket. Mindenféle jó dolgot. Hát nem találok semmit. Semmi használhatót. Azt mondjuk el kéne vinni, vagy szét kéne szedni, de nem lehet. Mert nincs még kardom, meg semmi. Akkor kikerüljük ezt a mamutot, vagy mi a franc ez. Mindenféle szörnyetegek vannak itt. Van ilyen két lábon járó szem. Nem tudom a nevét. Elég hülyeség. Elég rondán néz is ki. Ide nem kellett volna jönni. Na, már itt az este. Na, most miért nem raktad oda? Hogy? Ez mire való ez? Azta. Ez de jó. Na. Nem is láttam még ilyet, de jó. Ez majd kell csinálnom egy ilyet. Ez mit csinál? Ez mire való? Ki tudja. Most nincs fám. Csak ilyen. Na, mondjuk kihúzom. Azért állítottam hosszú nappalra, hogy ki lehessen húzni, mert amúgy ide sötétbe bemegyek. Mondjuk itt most nincs annyira sötét, akkor meghalok, megölnek ezek a szörnyetegek, amiket nem lehet látni. Sem. Ez miért jó ez? Ja, értem. Aha. Aztán. És akkor éjszakára itt nem kell csinálnom ilyen tüzet. Az viszont nagyon jó nekem. De jó, hogy megtaláltam azt a hullát. És akkor ha jönnek. Oké. Hey. Meggyulladtam én is.
Nem ment le az életerőm pedig. Ó, ez nagyon jó. Meg fog halni. Ajaj. Ajaj. Mindenki jön utána. Oké, azok is meg fognak halni. Mindenki meg fog halni. Csak ha nem utánam jönnének, annak örülnék. A csákányban meg a fejszébe az a jó, hogy az ütésenként 1%-ot von le. Ez azt hiszem 5-öt. Igen, 5-öt. Arrébb is megyek. 120 életerő maradt. Ajaj. Ja, itt van egy flint. Itt is van egy flint, és akkor csinálok csákányt. Nincs potom. Oké. És most tudom megcsinálni, amit mindjárt használni is fogok. És ezért mondom, és akkor lehet ilyeneket már rögtön csákánnyal szétütni. És akkor már rögtön tudok csinálni fejszét, de nem meg kell hozzá bot. Na itt van, és akkor itt a fejsze is. Én ide behúzom ebbe az utolsóba, hogy itt legyenek a fegyverek, vagy amiket lehet használni. Azt még gyorsan ottan szétszedjük. Oké. Jó, azok már úgyse élik túl. Na, az nekem jön. Mi ez a sok? Mi? Mindenféle. Ó. Most ezt miért kaptam? Na, oké, most már abból is hagyta. Egy-kettő az üldözést. Ó, annyian vagytok. Jézusom. Itt átugrunk. Ez egy ilyen másik világba fog vezetni. Valami másik fajta. Na. Ugyanolyan, mint a másik. Voltam olyan helyen is, ahol teljesen ilyen kiszáradt fák voltak. Semmi növényzet. Nem tudom miért jó, de főszedem ezt a szart. Mert végül is az. De itt volt, nem is másik világba vezet, csak máshova. Vagy itt voltam én. Nem tudom, azért megnézem, hogy hát ha van már ebbe a ládába valami. Igen, itt voltam. Akkor át kell menni máshova. Csak a második napnál tartok. Ez nem jó. Most körbe-körbe megyek ezen a kis világon? Igen, mert itt volt, amit fölgyújtottam. Fészek. Vagy kaptár. Hát úgy néz ki, igen. Valamerre erre el kéne nézni, és valamit találni, ami hasznos lehet. Hogy valakit megölni, aki hasznos lehet. Utálom ezeket a hülye békákat. Vele tóból jön békák jönnek ki, és ok nélkül megtámadnak. Nem úgy, mint a disznók, akik csak csapatostól jönnek. Ilyen. Ezt fölfogta a kő. Azt most megölöm. Most mi történt ezzel? És de sebeznek, akkor ilyen ki jön a milyen nevéből a minden alulról kiszedik a cuccokat. Itt egy fejsze. És mennyi? Jajjaj. Én ezt ide eldobom. Oké. Oké. Jó. Ez elég sok volt.
van egy flint. Eléggé lecsökkent az életerőm. Hát ennyi lett volna az első rész. Sziasztok!